abból szempontból, hogy most nem arról szeretnék veletek beszélgetni, hogy mi az edzésfelosztásom, hogy éppen hány kiló vagyok, vagy hogy az egykezes vagy éppen a rudas fekvőnyomása jobb, mert erről már szerintem számtalan videót láttatok és hallottatok. Szeretnék egy picit más oldalával foglalkozni az élsportnak, ez pedig inkább a mentálisabb része, a lelki része, mert erről szerintem kevesen beszélnek. És amit szeretnék veletek most kibontani egy személyes példán keresztül, az maga a kudarc és annak a kezelése. És ezt hoztam nektek egy történetet, egy kis életeseményt. Ez visszamegyünk 2018-ba. Ekkor már ugye 5 év után de sikerült nyerni egy versenyt, egy EB-t, és 18-ban is készültem versenyre, és nem volt betervezve, de jött egy dátum, egy pozsonyi verseny dátuma, ami azért volt egy kicsit kecsegtető, mert azelőtt még soha nem volt lehetőségem külföldön versenyezni, és mivel nem mondta össze, és a forma is egész jól alakult, úgy voltunk vele, hogy megpróbáljuk. És rá 2 hétre volt még egy versenyem, az Pécsen volt egy Elite Tour, és pont jól jött volna ki a lépés, és tényleg nagyon jól is alakult a fazon, és ki is mentünk Pozsonyba. Abszolút esélyesként érkeztem a versenyre magára, azonban, hogy pontosan mi miatt, abban nem feltétlenül szeretnék belemenni, de úgy osztották számomra a lapokat, hogy ezen a versenyen utolsó lettem, és lement a maga a verseny, akkor még nem tudtuk, hogy milyen helyezést értünk el, csak annyit tudtunk, ugye, hogy nem kerültem döntőbe. Pár napra rá tudtam meg csak, hogy utolsó helyezést értem el, és ezt ugye ez nem kell mondani, de eléggé mélyen érintett, főleg egy győztes verseny után, hogy ezt igen csúnyán bebuktam. Így őszintén fizikálisan és mentálisan is elengedtem az egészet, hogy számomra ez a hullócsillag effektus volt, hogy ugye volt egy 5 éves valami, jött egy 17-es fölfelé évelő dolog, aztán pedig bele a földbe. Csak elkezdtem magamban kételkedni, ami a rossz dolog, hogyha belesünk abba a hibába, hogyha ér egy kudarc élmény, hogy elkezdjük önmagunkat ostorozni. És nem azzal foglalkozni, hogy vajon miért történhetett az egész, és hogy mit tehetek még azért, hogy ez ne történjen meg. De ezt akkor még én nem igazán tudtam feldolgozni, és nem tudtam kezelni. 1,5 héttel a verseny előtt így egy borzalmas nagy zaválást rendeztem. Őszintén mentálisan és fizikálisan is belefáradtam ebbe az egész próbálkozásba. És ilyen teljesen önkontroll nélküli zabálás volt konkrétan, ami azt eredményezte, hogy a végén kijött, ami neki kellett jönnie, és hajnalig agyaltam azon, hogy most ez miért történhetett, vagy mi történt, vagy mi volt az, ami. Végül egyébként így valami szinten megnyugodtam, és beletöröttem a sorsomba, hogy ez nem az én utam, és ez nem fog működni, mert ez lehet, hogy csak egy véletlen volt. És nem tudom mi miatt, vagy mi nem miatt, de reggel úgy ébredtem, hogy ilyen nincs. Tehát ez nem lehet, hogy ennyi meló, és csak így elengedem az egész dolgot, és nem tudom, mi kattant át ebbe az egész dologba, és mi történt velem akkor. Még akkor hajnalban felkeltem, és elmentem kardiózni. És sok kárt okoztam magamban ezzel a borzalmas nagy félrevéssel, meg ilyesmi. Nagyon sok mindent összezavartam, nem csak a fejemben, de a lelkemben is, meg mindenben, fizikálisan is kiütközött. És 1-2 napig nem is igazán tértem utána magamhoz, és emlékszem rá, hogy akkor sosem mondták még azt nekem, hogy adjam fel, amit csinálok, mert ez nem lesz jó, de akkor az egyik tesóm azt mondta, hogy ezt szerintem engedjük el, mert látta bennem, hogy ennek annyi. Aztán 1-2 nap után fölpofoztam saját magamat, de szó szerint értsétek, de magamhoz tértem, és ki tudtam venni ezekből a dolgokból azokat a építő jellegű téglákat, amik ahhoz segítettek, hogy 1 hétre rá már a színpadon tudjak állni, és egy eléggé komoly mezőnyben, de egy bronzérmet tudjak hazahozni. Ennek igazából annyi a lényege és az értelme, ennek a zavaros sztorinak, amit most elmeséltem nektek. Elnézést, hogy össze-vissza kacsázok ebbe az egészbe, de még ez az egész videózás nekem elég új dolog.
de remélem értitek a lényegét, hogy nem kell félnünk a kudarctól magától. A sikerhez hozzá tartozik a kudarc. A sikernek egyik lépcsőfoka maga a kudarc. És ezekből a veszteségekből lehet igazán tanulni, nem a győzelmekből, hanem a vereségekből, amikor oda csak neked az élet, és leküld a padlóra, és abból kell felállni. Egyáltalán nem az számít az, hogy hányszor küldenek padlóra, hanem fontosabb, hogy abból hogyan állsz föl, és hogy hányszor tudsz belőle felállni, mert földhöz fognak vágni még nagyon sokszor. Nem lehet mindig magasan lenni, nem lehet mindig a legjobbnak lenni. A legnagyobb bajnokokkal is előfordult, hogy elbuknak. De ez nem bukás, ez egy tanuló pénz, ez egy tanulási folyamat, ami egy örök körforgás. Nem ebben sem, ahogy az edzésekben sem, vagy az életben sem lehet folyamatosan egy síkon, akár felfelé, vagy akár egy vonalban haladni. Lesznek benne negatívak, lesznek benne pozitív dolgok, lesznek benne mélységek, lesznek benne magasságok, de ezeknek a kezelése az, ami nagyon fontos, főleg egy sportoló életében, ami ugye kihatással van maga a teljesítményére is. Ugye én amatőr sportoló vagyok, hiába, hogy a profi státuszom van, nem ebből élek. Munkám van, lakást kell fenntartani, családot kell fenntartani, és a többi. Ez számomra egy plusz dolog az életemhez. És ezeket mind-mind kezelni, és beilleszteni abba az egészbe, hogy ne legyen negatív hatással a színpadra. Baromi nehéz. De nem lehetetlen. Ha hiszel egyfajta útban, hiszel abban, amit csinálsz, és azt tényleg szereted, akkor érjen bármennyi pofon ebben az egész dologban, föl fogsz állni, és le fogod magadról parolni a port, és tovább fogsz menni. És előbb vagy utóbb, de meg lesz az értelme. Mert csak itt tudsz dőzni, csak itt tudsz haladni. Tehát olvastam egyszer nagyon jó olyan idézetet, hogy nem hiába van egy autón elől nagy szélvédő, de egy pici visszapillantó. Mert nézz hátra, persze, de csak kicsibe. És azokat a dolgokat lásd, ami előtted van. És ami a legfontosabb az egészben, hogy legyen egy távlati célod, amit szeretnél magadévá, de legyenek kicsi kapaszkodók, amik elhúznak odáig. Ha belegondoltak, a maratonista futó sem a 42. kilométerrel kezdi, hanem az elsővel. Egyszerre egy menet, egyszerre egy lépés. Tehát az egész videóval annyit szeretnék, vagy szerettem volna nektek elmondani, hogy a kudarctól ne féljetek. Éljétek meg minden pillanatát, minden mélységével, minden magasságával az egésznek, és próbáljátok kivenni ezekből azokat a építő jellegű dolgokat, amiket úgy érzétek, hogy pozitívan tudnak hatni rátok. Építsétek be a saját magatokba, és sokkal erősebben fogtok visszatérni, mint valaha. Remélem, hogy valamennyivel tudtam hozzájárulni ezzel az eléggé zavaros videóval. Igyekszem ebben is fejlődni és tanulni. Mint hogy az előbb is elmondtuk, hogy nem mehet minden jól, és nem lehet minden egyből sikeres, de ezekből a negatív dolgokból, amiket remélhetőleg ti meg fogtok nekem írni, hogy mi az, amit rosszul csináltam, vagy rosszul csinálok, azokat megpróbálom kijavítani, és későbbi ugyanilyen témakörökben, vagy akár más előbbi témakörökben is, de egy sokkal összeszerettebb és sokkal jobb videót összerakni nektek. Szóval köszönöm, hogy velem voltatok, és remélem, hogy mi visszatértek ide. Sziasztok!